aquanium to me. General Fucked up. Right is relative, after all. One person's right is another person's wrong. Demons are no match for the illustrious Rosetta Brigade. Listen, Rosetta! We can resolve this if you'll just talk to us! Keep your naive ideals in your diary. Aquanium. Ja, fasz. Indeed it is. With this, our army will Ezt control the átvezetjük ide így. entire world. Fuck. For the sake of Elfelejtettem, hogy those ez lost, létezik, ez a show. for our Nem great baj. Az utolsó 10 percet majd nézzük. I must lead you back to the path of righteousness Hey. by ridding this world Szóval of tudjuk. demons. De senki nagyítani. Érdekel minket a chat? Még most már nem is látjuk azt se. Forget about me! Keep the aquanium safe! I don't go by Shiva anymore, though. Now, foul fiend, better start begging before I run out of patience. He's not human. Mi ez a Gomez? Uniel is an angel. PS5, Xbox Series, Steam, Unreal Engine. What? L. Mid. Looks fun. Okay. Sorry, that trailer was in 4D. Sandland is coming to PC, PlayStation, and fuck? Xbox on April 26th, 2024. Nagyon casual gémek This amúgy. next trailer is for Space Prison, a game where you Cringe break out horse. of a galactic Tényleg amúgy complex by nagyon crafting cringe-ek. contraband, brawling Brutális. inmates, and raising an army of mutant rodents. Akkor kinagyítjuk. Szerintem. És lehúzom magam ide jobb alulra. Ó, ez is nagyon casual game-nek tűnik. Olyan game-nek tűnik, ilyen ingyenes Epic Games game-nek tűnik. Ilyen játékok szoktak ingyenesek lenni az Epic Games-en. Hát talán úgy lehet fun. Lehet rá kell nézni egy-két ilyen játékra. Van jó pár ilyen casual game-em. De az Epic Games miatt. Are you ready to be king of the rats? You better be, because Space Prison is coming to PC on April the 10th, 2024. Now it's time to reopen the Future Game Show Ones to Watch yearbook and hand out one of our prestigious badges. Our next entry is an open-world smuggler's tale that will have you infiltrating wretched hives of scum and villainy. Aha. Hopp, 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 hopp. Steal all of your free time. From a galaxy far, far Talán away, másik nagy Star game Wars bemutatnak. Outlaws speeds its way into the pages of our future game show Tudunk Ones to kapcsolni? Watch Nem yearbook. tudunk Freelancer kapcsolni. Könnyebb lett volna. Outlaws is a third-person scoundrel simulator from Open World Maestro's Massive Entertainment, known for spearheading Tom Clancy's The Division and last year's Avatar: Frontiers of Pandora. Aha. I think that went pretty well, right? In the sacred timeline, Star Wars Outlaws sits between The Empire Strikes Back and Return of the Jedi, and stars enterprising outlaw Kay Vess. Boasting an adorable alien companion, a droid bodyguard in a trench coat, and a customizable speeder bike, Vess sets out to become a household name in the underworld by planning heists and schmoozing with syndicates. So yes, you can expect a few uncomfortable audiences with Jabba the Hutt. Not the first time we've outrun the Empire. As well as engaging in gun and gadget-fueled infiltration combat, which inevitably leads to high-speed escapes. Nagyon You'll Mass dogfight in your Effect-esnek ship, the tűnik amúgy. Trailblazer, and explore the galaxy's cities, deserts, and hives. From Tatooine to Kijimi and the planets between, you'll score credits, smuggle goods, and make difficult choices to manage Kay's growing reputation. And her wanted level. Ez nagyon menő Outlaws néz is ki. coming to PC, Jézusom. PS5, and Xbox Series X sometime in 2024.
But crucially, that means there's still time for you to draw up plans for how you'll play the galaxy's most notorious criminals off each other for your own selfish gain. But it's a big galaxy out there, and I'm gonna risk it all. Amúgy ez jó, jónak tűnik szerintem. Nekem nagyon bejön. És ez mikor jön ki, nem We are figyeltem, hogy delighted to welcome mondták? Star Wars Outlaws into our Ones to Watch yearbook, and we'll be bringing you more coverage on the Future Game Show YouTube channel as we move closer to the release date later this year. What's next, Ben? Akkor még nem tudjuk, mikor jön ki. Not this again. Leave him alone. How dare you bully him? Only I get to bully him. Are we clear? There we go. Blockbuster Inc. lets you go behind the scenes and run your own movie studio, picking stars and setting scenes in a bid to sweep up the awards. I'm clearly going to be great at this one. Ki mondta nekik, hogy ezt meg kell csinálniuk? I didn't punch him. I really did not. From the worst cinematic nightmares Oh, hi, Tom. Hi. to an unforgettable, masterful cinematography. Please? Blockbuster Inc. Game where you make your dream movies come true. What the fuck? Create your own sets. Ooh, fancy. Make your dream movies. Even if they are a bit weird. Ez egy Tycoon game, mi? Win prestigious awards in grand ceremonies. Ja, Nurture your gondolom. movie stars. Navigate through the history of cinematography. Jön telefonra és kiadja. Ezt nem ki lehetne ezt. Nem hiszem, hogy játszanék vele. Blockbuster Inc. Coming soon. Blockbuster Inc. is coming to PC on June the 6th, 2024. Switching gears, the developers of tropical sandbox adventure Chia are here to reveal some exciting news about the future of the game. Today on Steam, hoppá. Júj, hops. Mi történik? Érdekes. That's right. Chia launches today on Steam and is coming to Nintendo Switch Nem this tudom summer. eldönteni, mit And that's látok. not all. Existing players on PlayStation and Epic Games Store can check out the major game update too. We've got a closer look at Rumble Club now, a clumsy combat game that's a complete clobberfest. Try saying that 10 times. Milyen flash game intro. Kinship, brotherhood. Throughout time and antiquity, the building blocks of society have been based on democracy, debate and compromise through peaceful deliberation. But sometimes there is no more powerful way to make a point Then a punch to the face!
Jó minigémes game. A Fall Guys ment talán utóbbi években legnagyobbat, ilyen multis minigémes gameből, ha úgy nézzük. Azt mondom, hogy fánnak tűnik. Csak nem gondolom, hogy túl sokáig tartsz, hiszem játszol vele egy 3 órát és kifogysz belőle. You know what we're doing. Just land on Tectone and get him out. Whatever that was. Oh. Time to die, Emmy. No, no! Oh, oh! I'm alive! Help! Help! Getting ping pong. Tectone, please! Let's go, baby! Ez még menő. 200 IQ. Montást csinálni streamerekről, ahogy játszák. Nagy marketing. Meg lesz egy nagy játék, amit amúgy fognak mondani, azt várom. Jaj. Mom! Oh, what is it? Are you sure we can't go back to our old house? Oh, You'll soon get British used to English. it. Think of it as an adventure. And who might you be? I'm Simon. Don't you remember me? Look here, this is a prequel. So what do you think I should do? The little miscreants have the nerve to steal from me. I demand to know who we're dealing with. Come on, Simon. Get the magic books. Defeat the big evil wizard. Save the magic worlds. Easy, right? Azt hittem azt írek, hogy original. Simon the Sorcerer Origins is coming to PlayStation, Xbox, Switch, PC, Apple and Linux in 2024. So point and click it into your wish lists. Now, we know you love a good teaser. This again. Look, Ben, I know you were in a game with an active battle system, but this is a strictly turn-based production. Noted. I'll follow the initiative from now on. I'm just giddy about the next world premiere, which is a collaboration between two incredible forces of nature, kind of like us, Sam. Come on, what is this, guys? Right? Someone? Right? Do you know what I mean? It's a good gag. It's a funny joke. Why won't anyone laugh? Where did the laughter go? Why do we not laugh anymore? Legalapvetőbb háborús. Project Mango. Oh. Project Mango is a collaboration between two interactive developers of Dwarf Romantic and YouTube animation maestros Kurzgesagt in a nutshell. It's coming to Steam in 2025. Up next, we've got the latest update on Outpost Infinity Siege, a first-person shooter with base building and tower defense elements. It's over. Forget our old doomsday scenarios. In the end, our pride and avarice was to be our downfall. And yet, when evil Mit kellett tenned az asztalra, ahhoz, hogy egy ilyen future game showba te a játékodat be tud jelenteni, hogy mikor jön ki, vagy csak egy trailer mutass. Hatalmas összeget kell olyan fizetni, vagy ez hogy működik? 100%. Anyás, mi a fene?
Csak így be tudsz hoppanni. First personbe. Ez mondjuk úgy, ilyet még nem láttam. Én taktikusan leteszed a tankokat, a autókat, hogy menjenek, védjék meg a bázis, és nem csak be tudsz menni harcolni közéjük. Március 26. Outpost Infinity Siege is officially coming to Steam on March 26th. We're taking a trip to the Scottish Highlands now to hear the latest on Farewell North, an atmospheric puzzle adventure starring a border collie and its owner. Okay, Chesley. I think it's time. My heart's in the Highlands. My heart is not here. My heart's in the Highlands, not chasing the deep. The hills of the What the fuck? Hi. Ilyen deep meaninges cuccos mi? Oh, aye, and Mr. Chesley, of course. Pack your hiking gear because we're De pleased to announce irritál, that hogy én ezt Farewell nem North látom is most. coming to PC, Nintendo Arrébb Switch kell az and egészet Xbox tolni. on August 15th. Our next game will have you praying to the gods for help as you take on hordes of Draugr in PvE combat. Na. Köszönöm. My name is Mark Jacobs. I am the CEO / Chief Creative at now Unchained Entertainment. We're currently working on 3 things: Final Stand Ragnarok, Camelot Unchained, and the Unchained engine, which powers the games that we're making now, the games we're going to make in the future, and also, of course, the name change. It's been a while for us to get where we are. But the key thing for us is we never gave up. And now we're at the point where not only is FSR ready to launch, but our engine can do things that no one else that we've seen so far is able to do. And what we wanted to do was large-scale battles, 500 or more people, 30 frames a second. My name is Michelle Davies. I'm art 30 director at FPS vagy Unchained mi? Entertainment, currently working on Azt Final mondta, hogy Stand 30 frame per Ragnarok. second. The What really the cool fuck? part about it and where its core is, it allows for many more entities than you see in other engines to give you that Helm's Deep. Final Stand Ragnarok, it is the few versus hordes, thousands of enemies. FSR is a hack and slash, Buddha slasher. It is meant to be fun and silly and snarky at times. You know, this is a game that doesn't try to take itself too seriously. We're also going to have what we're calling First Look Fridays, where we're going to offer players a sneak peek at things like new scenarios, new champions, modified scenarios. Hey, maybe we'll make this a little harder, or maybe instead of 1,000, NPCs coming in a wave, we're going to make 500, make them a lot more powerful. We're going to try different things with them. No matter how well you thought things out, the players are going to have much more interesting things to say once they've played it. We want to see what they like, what they don't like. And the way FSR has been built
it is so easy for us to make changes, you know, in a scenario. Hogy Being able to do nézd that meg. real time with real players gives us such an edge in iteration. And certainly the scale is always going to be, you know, our strongest suit. If you would like to experience what it feels like to be in that moment, the middle of Helm's Deep, fighting the onslaught, you're really going to like Final Stand Ragnarok. The goal right now is to launch on Steam in March, PC of course, and then over the remainder of the year, we're going to be working to get it at least on one of the consoles and launch fairly quickly after that. Már Early Access. De nem Final tűnik jónak. Stand Ragnarok will launch on PC this month with console versions to come in the near future. It's time for the Ones to Play montage, which is where we cover a series of awesome games that will be available to play right after the show. Just head to the Future Game Show Steam page where you'll find all the featured demos in every game in today's broadcast. May your wish lists runneth over. First up is New Star GP, a rip-roaring retro racer with arcade sensibilities. And this is Realm of Ink, a mythological action roguelike where you call on the power of adorable ink pets. Ezek érdekesek tűnt ez a And játék. here's Go-Go Town, a cartoon sandbox where you rejuvenate a rundown city. Azok a gémek egyet nagyot tudnak menni? Annyira nem tudom elképzelni tényleg. Hogy ezt megérjen egy ilyen játékot csinálni. Valószínűleg megéri, nem véletlenül csinálnak. Angerfoot is sliding in now, a lightning-fast FPS that puts the kick into kick-ass. Or how about Duck Paradox, a disco-dancing bullet hell platformer where you rescue your web-footed workmate. Rounding out the crew is Deathbound, an action RPG where you combine the personalities of fallen warriors. And remember, all these games are available to play for free right after the show. Oh my god. Thanks to everyone who worked with us to provide a free demo for the Ones to Play section. And speaking of free games, why not take a look up here? If you're one of the people lucky enough to claim one of these, then you just got yourself access to a time-limited playtest of Go-Go Town. So get Go-Go going! And I suspect they're all go, gone now. So, here's a gameplay Több ezer trailer for ember nézi, Terratech és World, kitettek a multiplayer 20, survival builder nem is perfect tudom mennyi, for 20 darab fans of kulcsot, Valheim hogy egy and próbaidőszakot Satisfactory. kapj. Megkapnik. This looks cool, actually. Lehet, hogy más a fájtól. Rev your engines, because Terratech Worlds is coming to Steam Early Access on the 22nd Ja, of March, várjak. which is tomorrow. Time to slip on your dancing Teljesen shoes új now, as we've játék. got a Azt hittem, hogy psychedelic csak egy rhythm valami shooter update a where you enter izéhez. your clip to the beat. Satisfactoryhez. 1, 2, 3, boom! Target acquired. Target's location. Working on. Wow, so many choices. So many choices. It can't be this easy. Ah, it wasn't this easy.
Mennyien OG játékot csinálnak egyébként? I love a good remix. Retro gémek jönnek vissza. Beat is coming to Steam and Epic Games Store on May 16th, 2024. So shoot it onto your wish lists. Also, a demo is available right now, so you can dive in after the show. Now, if you fancy yourself something of a contemporary Sherlock, this next game's for you. The operator has you analysing evidence to solve impossible, sometimes improbable cases from behind a computer screen. Welcome to the FDI, Mr. Tanner. FDI. As our newest operator, your role is to support our agents in the field. Using cutting-edge software, investigate mysterious crimes, dig for clues, uncover the truth. Good luck. Érdekes. Actually, the truth is out there. You just have to know where to look. The operator is coming to PC in May 2024. Okay, it's time to jump into our Once to Watch yearbook for the last time. Számít, hogy hogyan csinálják meg és milyen a gameplay, de így ötletnek. Just before we get into it, a little scare warning for those afraid of vicious storms, uncertain circumstances, infestations of otherworldly horrors that slowly seek to destroy you and everything you hold dear, and the North Sea. Oj. Still wakes the deep. Emerging from sinister depths, the Chinese Room's first-person psychological horror game Still Wakes the Deep has found a home in the future game show Once to Watch yearbook. From the narrative magicians behind Everyone's Gone to the Rapture and Amnesia, A Machine for Pigs, Still Wakes the Deep is a rich tome of terror that seeks to push your panic buttons. Players step into the steel-toed shoes of an oil rig worker who must evade shrieking stalkers and look for answers in the isolating, labyrinthine halls of a 1970s drilling platform stranded in the North Sea. Jaj, hoops, watch. And to sate the appetites of our scare-hungry viewers, we've been working with the team to bring you a terrifying new trailer that will reveal when you can get your hands on it. What? I still can't believe you went. What are you thinking? Going to that place? Nagyon egy kis hangra, nem? Wish you hadn't got yourself into this mess, but you did. You can't run forever. I know you were just trying to do right by me, so I need you to do what's right by us. Now, please, Cass. I am so tired of fighting. I just want it to be over. I want you home. The girls want you home, but if you don't deal with this, then we are done for good. I love you, but I won't wait forever. What the fuck? Június 18-a. Jó, ez amúgy jónak tűnt. Bár itt is ezzel még nem győzött meg engem, nem tudom milyen gameplay, hogy most csak ilyen hatás lesz horrorisztikus, vagy lesz benne valami olyan dolog, és valószínűleg lesz benne valami jumpscare-ek meg ilyenek, csak ezeket nem lőjük le a trailerben, ami helyes. Let's look at Battle Crush now, a multiplayer action brawler where you fight like gods as the earth crumbles beneath your feet. The squad.
insane. The fuck? Ez szantán. Le kell lökni egymást. És eltűnik a map körülötted. Nem kör van, hanem a map eltűnik. És telefonos game. Wow. That was Battle Crush. And the Yes, second ez beta amúgy- test begins today, March 21st, on Steam, Android, and iOS. Ez amúgy, ez It's jónak hard to tűnik. believe, but we've got yet another Az nagyot world mehet. premiere coming up next. So soon after the last one. That's more unlikely than a more. Nem is gondoltam volna először, hogy telefonos amúgy. Esküszöm, azt hittem, hogy gépről lesz valami fangamesz. Van pszicho-horror megint. To the architect, every idea starts with a single line, springing forth from our ambition and ending at the edges of our imagination. To them, an empty blueprint represents a world of possibilities. A world of dreams and doorways. Aha. Ilyen puzzle game inkább, nem? Csak gondolom, hogy közben egy történetet elmesél, meg az egésznek van egy ilyen érdekes hangulata. That was your first look at Blueprints, a strategic adventure game where you create the world you explore. It's coming soon to PC. All right. Up next, we've got an Unreal Engine 5 survivors-like set in a world plagued by cosmic horrors. Here's Hordes of Hunger. Ajajaj, nagy. Build your powers. What? We need to slay him. D-s grottató. Érdekes, amúgy jónak tűnt. Wishlists Ezt at the ready kipróbáljuk because majd Hordes of egyszer. Hunger is coming to PC in 2024. Hordekba jönnek rá, level up-olsz, akkor meg képességet tudsz váltani valami ilyesmi. Controlling bots to climb the corporate ladder. Here's Linkito. Gondolkodós game megint. Puzzle game. Linkito invites you to connect on PC this summer. Hey, Nagyon specifikus közösség. Szerintem a puzzle games közösség. Why does Ben have a teddy bear called Samantha? Nem hiszem, olyan sokan lennének. De valaki szereti nyomni. Telefonon szerintem nagyobbat mennek az ilyen puzzle gémek, mert unatkozol, bekapcsolod, nézegeted, játszogatsz rajta. Amikor van mondjuk 15 percre, egy picit gondolkodsz rajta, de itthon leülni... Nem tudom. Peggy 18. Peggy 18. Fölrobbant.
City build-el túlélős game. Valószínűleg a sok vér miatt 18 pluszos. Ha valaki meghal, aztán brutálisan fog meghalni. SimCity in hell? Kinda like living in the UK, right, Ben? Yeah, it's the worst. Worshippers of Cthulhu is worming its way onto PC in 2024. Our next game has Scottish folklore with a beautiful hand-drawn art style. Let's take a look at the heirloom. Ajajajaj. Megint. Legyen deep. Deep game. Storytelling game. Inkább nézed, mint játszod, gondolom. Úgy tűnik. Ezeknek is hangos saját közössége. Néha amúgy jó ilyen gémeket nyomni. Rám is ez az időszak, amikor csak chillelek és csak nyomom. Right. Here's a new trailer for Spine, a cinematic gun-fu brawler where you take down an oppressive regime with the help of a talking backbone. Guys, that's her! That bitch with the spine! Hello there. Holy shit, bro, she killed Tony! Gonna kill you! Inadequately optimistic. Piece of cake. It's starting to rain. Don't get your guns wet. Justice Department, down on the ground, don't move! Come at me, creep, come on! Don't damage your spine! That's an order! Amateurs. Olyannak tűnik ez a game, mint a Spider-Man game, csak fegyverekkel. Pisztolyos. Jaj. Hoppá. Pisztolyos Spider-Man game. Érdekes. Spine will be spin-kicking its way onto PC, PlayStation and Xbox in 2025. Moving on to something a little more sinister, we've got the latest update on Indica, a psychological puzzle game where you play as a rogue nun. Huh? Ádám és Éva. Mi a... Mi? What the fuck? Hold to pray. Please. Talk to me this one time. Mi a fasz? Hogy jutottunk ide? Is it in my power to intervene in your design? Is this a part of your plan? How it's supposed to be. He will be all right. Puzzle game hívőknek.
That's it. You can see I'm trying. But he's always behind my shoulder. Szóval egy befülezett pap csinált ezt a játékot. Azt a feelinget adja nagyon durván. How many times do I have to tell you? Ben, it's a tiefling! It's different from a demon! Hasn't gone so badly for me. That was Indica, which is coming to PC in Q2 2024. I hate to break it to you, Ben. Jaj, nem tudom most így hátra. This next one is our last trailer. It is a super cool world premiere, though, which takes the sting out of saying goodbye. I'm deeply sad about this, but somehow that feeling is being slowly usurped by the promise of a new video game to look at. Curious. World premiere. You want the truth, my liege? Peace is a fairy tale. Szia Tomi, mit nézünk? A Future Game Show-t nézzük, milyen gémek jönnek a jövőben. A legtöbb game az vagy mobilos volt, vagy egy ilyen, vagy puzzle game, rengeteg puzzle game volt, meg egy-kettő nagy gémet is mondtak. De azok általában már be voltak jelentve, szóval semmi új nem jött, csak gondoltam ránézünk, ha már itt vagyunk, bár elég késésbe, szóval nem tudom, már megy egy 100 perc, szerintem legalább, vagy már régebb óta. De mint hiába. Mert elfelejtettem és nem néztem. Szóval csak a végére jöttem ide belenézni. De a legtöbb game az olyan ilyen Epic Games ingyenes játék vibe-ot adja. Sharp as steel, and a thirst for vengeance that will not sate. There's a time for heroes. That time is over. The kingdom needs a warrior. What the fuck? Forged of the north. Mellé még a hostok, akik beszélnek a két bemutató között. Nagyon cringe-ek. Szóval egy szenvedés néz az egész igazából. And so a new tale begins. Tales of Iron 2. Whiskers of Winter. Wish list now. That was your first peek at Tales of Iron 2 Whiskers of Winter, which is coming to PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X and S, Xbox One, and Nintendo Switch nagyon jó in game amúgy. 2024. Jézusom, nekem nagyon bejön. We will have to bid you all adieu. Szerintem a gépemen nem nagyon futni el jól, ez a baj. Szóval max, hogyha lesz egy gép upgrade, akkor megveszem. Nagyon bejön. Fent is van izé, man. Várj, itt wishlistem ezt, Steven. Right. And you just kept this to yourself the whole time. You know, we've been emailing about this. A GTX 1060, Ryzen 5 2600, 16 GB RAM-mal. It's another world premiere. Gotcha. No, not gotcha, Sam. You've embarrassed me. Gotcha. Szerintem No, az Sam. már necces. Not gotcha. Not gotcha. Don't go gotcha. Gotcha. Még egy world premiere. Head up. Hey, are you receiving me? Nora, do you read me?
feltuningolt Half-Life. Ajjaj. Minimum requirement simán megvan neked. Igen. Én majd nézzük benchmark videókat, hogy mennyire megy jól. Jó, de most gép upgrade majd nem sokára lesz egyébként. Hát nyára, akkor júniusban már lesz egy gép upgrade, aztán akkor meg már bármi fog menni. Simán elfut. Na, nézzük el benchmarkokat is, mert sokszor egyébként nem annyira pontos az, hogy mit írnak, mi a requirement. That was Industria 2, which is coming soon to PC, so make sure it's on your wish lists. And no more funny business. That really was our final trailer of the show. For real this time. It's been an absolute pleasure, Sam. Likewise, Ben. But before we make good on our karaoke promise, we'd like to thank everyone for tuning in wherever you are. We'd also like to shout out the people behind the scenes who've made this spring showcase a reality, and our partners over at PAX. Remember to head over to the dedicated Future Game Show Steam page to add the games we've covered to your wish lists. Finally, just before we go, we'd like to take a moment to recognise what a difficult period it has been and continues to be in the games industry, with countless layoffs and a growing fog of uncertainty, somehow coupled with headline news about huge profits. We simply couldn't have a show like this full of awesome trailers and demos and presentations without the hard-working people who turn such inspired ideas into reality. The makers of this show, and both Ben and I, want to acknowledge just how difficult it's become to work and feel supported in this industry. So for everyone out there weathering this storm, regardless of what you do, we just want to say that we see you, we're thinking of you, and we truly hope that things are going to get better. So please support your favourite games and the people who make them in Hoppá, betöltött a chat. I'm Ben Starr. And I'm Samantha Bayard. And this has been the Future Game Show Spring Showcase 2024. But, hold on a minute. Don't touch that dial. Whilst we're leaving you for pastures new, the Future Game Show Expansion Pack is up next, which features developer interviews and even more world premieres. It's just 60 seconds away, so we probably don't have time to entertain you good people during the interim. I mean, the auto cue's blank, so... Maybe I'll start getting undressed now. Give the people what they want, Sam. Give the people what they want. Oh. Hát tényleg sok nagy cég, sok embert rugott ki. Jaj, azt vágom. Hát most a PS, vagy nem is tudom, a Sony-nak szűnt meg valami irodája, vagy nem tudom hol, Londonba, vagy a UK-be, és ott mindenkit rúgtak egytől egyig. De lehet keverem, lehet nem a Sony, de szerintem a Sony, meg alapvetően nagyon sok helyen rúgnak most ki embereket. Nem tudom mennyire vágod a Baldur's Gate 3-ot. Vagy nem, hülye vagyok. Nem a Baldur's Gate 3, nem tudom mire azt hoztam föl. Ezt lehalkítjuk. A From Software-nek a játékai, szóval a Dark Souls 1, 2, 3, a Sekiro, milyen játékok van. Mindegy, az ilyen játékok, szóval ők például azt nyilatkozták, hogy megkérdezték őket, hogy tudnak ilyen 4 évente kiadni ilyen jó játékot, mert ott van például a Cyberpunk, és mennyi ideig csinálták, Jézusom. Ez nem is lett akkora nagy durranás, mint amennyire az emberek számítottak. És azt válaszolták, hogy hogy nem rúgják ki az alkalmazottakat, hanem egy tök összeszedett csapatuk van régóta, emiatt jól tudnak együtt dolgozni, és emiatt jól tudnak haladni a munkával, és ezért tudnak ilyen jó játékokat csinálni. De nem tudom, nagyon gyakori az, hogy rotálják az embereket az ilyen cégek, amúgy is nem tudom miért jó az, hogy rotálják. Discord az alkalmazottak 17%-át rúgtak ki, a Riot is meg 11%-át, jaj. A Riot most valami gémet is
kukázott, azt hiszem, valamelyik gémüket. Talán pont azokat a fejlesztőket rúgtak ki a Riot, akik ott dolgoztak azon a játékon. Meg most azt hiszem volt valami MMO, amit akartak csinálni, ugye? Az nem tudom, hogy most valamit hallottam, hogy lehet, hogy az is droppolva lesz, hogy nem fogják megcsinálni. Nem állja, Riót, jaj, elejtett, ezt mennyiszer fogom elejteni. MMO. Szomorú hírek érkeztek. Ja, vagy eltolták, vagyis még sokkal később lesz kész, vagy nem is tudom, mit mondtak. Itt is itt a leépítésről még beszél. Ja, hogy újra kell, ja igen, újra kezdik a játékot. A játék, igen, született meg a fejlesztés újrakezdésnek ötlete. És akkor mint most így újra elkezdik fejleszteni a gémet. Senki sem tudja, mikor fog kijönni, pedig nagyon-nagyon-nagyon, szóval tök nagy hype, amikor ez az egész így került, tök nagy hype került köré, mert amúgy a sztori is, szerintem a Riotnek a sztoriai nagyon jók, szóval nagyon jó MMORPG-t tudnak szerintem összehozni. Semmi info nem lesz az MMO-ról, ja. Szerintem, hát ez is még jó pár év. Hát minimum szerintem, hát nem tudok tippelni, de hogy itt a 2025-ra még lehet, hogy rendesebb jelentést sem fogunk kapni. De 2026-ra még bejelentéssel kapunk, akkor 2027-ben se hiszem, hogy kijön. Szerintem elbaszták ezzel, mert nem ők fogják kitalálni, hogy az emberek mit akarnak. Kicsit ilyen transzparency kéne, aha. Hát meglátjuk, most így, ja, ez így gatya. Még nem tudom, hogy a játékai, például a Riotnak ott van a Runeterra játék, hogy az mekkorát megy például. Most, amit kukáztak játékot, azt még nem is vágom. Nem is vágtam, hogy létezett az a játék, amit abba hagyták a fejlesztését. Azt nem tudtam, hogy létezett. Konkrétan. Ja, azt kukázták a Runeterrát, ja. Azt sem tudtam, hogy létezett, csak annyit tudtam a Runeterráról, hogy rámegyek itt erre. Nem erre. És mindig bedobta, hogy Runeterrába tudok szerezni itemeket a Prime-mal. Ennyit tudok arról a játékról. De még mindig tudok szerezni szemjutalmakat hozzá, nem? Hát mintha láttam volna. Vagy gondolom, jó, még valószínűleg megy a játék, csak nem fejleszik tovább. De hát ja, meg azt hiszem a izét is, szóval volt a Riotnek voltak ilyen interaktív eventjei online, amik, jó, kapcsolunk valami, nem tudom, ami zenét, ami például amikor volt az Arkane, a sorozat a Netflixen, akkor csináltak egy tök jó weboldalt, amivel tudtál így interaktolni, és egy mini sztorit végig tudtál nyomni, így az Arkane-es témával kapcsolatban, és kaptál jutalmakat például LoL-hoz. Na, például azt hiszem, hogy akik ezeket csinálták, meg ilyenek, ezeket is így elvetik, hogy ez valószínűleg lesz több ilyen kis fun event. Ha jól tudom, ilyet is olvastam. Megtippeltem, hogy 2033 lesz a leghamarabbi release. Hát amúgy... Hát... Pedig amúgy rendesen izgatott voltam, én sose játszottam MMORPG-kkel, meg MMO-kkal. Azt mondom, hát azt lehet kipróbálni. De hát így... Lehet nem is fogom túlélni. Lehet már halott leszek, mire kijön az játék. Hearthstone-t ismered? Jaj, vágom. Azon... Hát én játszottam, de nagyon keveset. Hearthstone-nal nagyon keveset nyomtam. Csak ilyen kipróbálás szinten. De most jobban kibeszéljük a játékokat. Ilyen kis review. De várj, meg tudjuk nézni, hogy ezt akartam, mert hogy itt elméletileg látjuk az összes játékot, már amúgy nem néztem végig az egész streamet. Ja. Ja. Igen, ezt akartam kipróbálni egyébként, ez elég fánnak tűnik ez a game. De... What? Ja.
Mi? Ja, hülye vagyok. Ez is megállt. Olyan csak ja, szóval ja, Runeterra Hearthstone like, de szerintem jobb. De Hearthstone-nal is már kevesen játszanak, nem? Az is már kezd így kimenni a divatból. Így megmaradt a kemény maga, kinyomja, azt annyi. Gameplay nincs. De ezen a eventen nagyon sok olyan játékot mutattak be tényleg, ami ilyen semmilyen. És nem akarom azt mondani, hogy semmilyen, de tényleg semmilyen. Ilyen kitöltő game, ami kitölti az időt. És annyi ilyen játékot csinálnak még mindig, és nem tudom, hogy. Vagy ezekre a játékokra van igény. Mindjárt keresünk egyet. Például... Hát nem tudom. Az ilyen storytelling, puzzle-ös gémekre vagy mennyi igény van-e? Pont én ezért Doom szerintem a... Mi? Riot Fighter játékkal 2x KO. What? Ezt nem vágom szerintem. What the fuck? Van ilyen? Én nem is vágtam. What the fuck? Mi? Az actually menőnek tűnik amúgy. Bár nem szoktam ilyen fighter gémekkel nyomulni, de... Projekt L. Ja, látom, Projekt L. Picit ironikus. Ez még nem jött ki amúgy, vagy Mizu? Vagy ezt is kukázták végül, gondolom, akkor... Most fog jönni. What? Ennyi ideig csinálták. Ami ez nem tűnik rossznak. És 2v2 az a legérdekesebb bennem, hogy 2v2. Hogy? Itt fightol egy-egy ember egymás ellen. Aztán hirtelen váltja egymást az ember. Aztán megint Arit váltja Darius. És mindegyik egy külön player 2v2, szóval gondolom. Így váltjátok egymást. Hát a Riot 10 éves évfordulón jelentették be. Nem láttam azt. Nem láttam a 10 éves évfordulós eventet. Az mikor? Azt gondolom akkor... What ez ez mostani videó? Ja, 4 héttel. Ja, hogy 4 héttel ezelőtti. 4 évet olvastam, mi a fasz. Azért mondom, hogy meretek. A 4 év azért picit több, mint a 4 hét. Jó, ez amúgy fánnak tűnik, ez amúgy lehet, ezt ki is próbálom, szerintem, ha kijön. Ez barátokat tök jól lehet nyomni. Valami epic cucc lesz mi? Rájött mindig valami epic cuccot csinál amúgy. Ezen összevágás. Itt az egyik VB. Hopp, igen, ez a 2018-as VB. Ahol a sárkány berepül, vagy nem tudom, hogy ez. Nem emlékszem. És amikor ezt először láttam, le voltam sokkolódva. Ez olyan menőnek tűn nekem, hogy itt repül a sárkány meg minden. Aztán minél többször néztem meg, annál inkább elveszette a coolságát ez a videó. Annál jobban látod benne a hibákat.
A Riotban amúgy az a jó, hogy lehet nem így van, de én ezt látom bele a cégbe, hogy a Riot talán majdhogy nem mondhatni, hogy majdnem az egyetlen olyan cég, akiben láttad azt, hogy ők nem csak azért akarnak menő dolgot csinálni, mert hogy marketing és pénz, hanem szerintem ott tényleg ott a Riotnek a feje, meg a dolgozók is ilyen nördök, vagy nem tudom, hogy majd fejezem ki magam, hogy ők tényleg akarnak, így le vannak hengerelve, amikor csinálnak valami menő dolgot. Mert a Rioton látod azt, hogy tényleg olyan dolgokat csinálnak, hogy megálmodnak valamit, és megcsinálják. Szóval az, hogy a VB kezd, nem tudom, a VB-s eventeket megnézed, azok is brutálisan meg vannak általában csinálva. Bár mostanában visszaesett, mióta volt a Covid szerintem, de... Want to talk about something important. Pre-season changes. Ja, ez a mindig változtatnak a pre-seasonon. Ez mikor ez a 4 éves videó? What? Ez a Wild Rift, yeah. Hey there, it's Michael Chow. I've been dying to... Manapság a Riot is csak egy profitorientált cég, ja. Ez amúgy kérdéses, mert sose tudjuk azt, hogy mennyi pénz jön be, és mennyit adnak ki. Mert például sokan nem tudják, de például a Twitch az mai napig mínuszban van. Szóval a Twitch az nem egy profitáló cég jelen pillanatban. Ami durva. Tényleg nem profitál. Jelen pillanatban még nem. We've always believed that we've made something great when it resonates deeply with you all. All that love that you put into our world and the appreciation you show when we get something right. 30-10-től? Mint itt 30-10-től? Mi ez a Legends? Then we realized players wanted to know more about the world, but we were a little... Ez mi is? Itt jelentették be olyan a TFT-t is? Vagy itt már volt TFT? Fogalmam sincs. Én sose voltam benne annyira például a LoL e-sportba, a LoL kompetitívbe. Volt, amikor sokat játszottam LoL-lal, de a kompetitív részében annyira nem voltam benne, de mégis valahogy a LoL kompetitív tudott úgy felizgatni mindig a legjobban, mert nézed, és egyszerűen epic. Epic, ahogy megcsinálják. Nem tudom, előbb bejött valami szörnyeteg a szobámba, nekirepült az arcomnak. Elsöpörtem magamról, és azóta nem tudom, hogy hol van. És attól félek bármikor, hogy betámad, és nem tudom, belerepül a számba. De eltűnt konkrétan. Riot. So for the last 10 years, we haven't just been making League of Legends. We always knew we wanted to make new games eventually, but not at the expense of, you know, the growth and the needs of League of Legends. A lot of us spent our youth. Could we enable experiences What for the fuck? League of Legends? I think we also all love to imagine the possibility Ez milyen of what retken would it volt? be like to run around and explore the world of Runeterra. How could we enable experiences for players to go explore with their friends? I hope that in the same way when you see a Disney movie, Imádom, hogy amúgy megcsinálták a LoL-t, csináltak köré egy egész lore-t, és meg egy rengeteg karaktert, és mindegyiknek adtak legalább egy minimális sztorit, valamelyik karakternek egész nagy sztoria van, és az egészet így minden zsanrába nyomták, tudják nyomni. Players have showed us ways to play our game that we never imagined, right? And they're continuing to do that. You know, we just exposed a whole bunch of information about what we're making. As we become, I think, more transparent, that they will know that we are always thinking about them first. As a developer, Ott it's volt a such an projekt exciting time.
eltekeltem a Project We've been working on Elt. something sort of behind the scenes for such a long period. Hey, itt nem. Ez a LOL. Vagy nem tudom mi Wild Rift akart. Ugye TFT. De nem, ez a Wild Rift ő. És ez a fighting game. Ez a fighting game-et nagyon jól meg. Ez nagyon menő tud lenni. Jézusom, ez meg a Runeterra akkor. Hoppá, úristen, hogy néz ki? Ennek mi volt a neve? Projekt A? Vagy Projekt V? Ja, amúgy ezek közül már egész sok mindent megcsináltak. Nem? Hát még a izé, amit nem csináltak meg. A Runeterra az már kész van, TFT és a Wild Rift is ki van adva. Most ez a fighting game, meg volt itt valami másik game. Erre beszéltek is az előbb egy picit. Project a Valorant jelje. Egy project? Hát nem tudom melyik mi. Egyébként érdekes, mert én hallottam olyat, hogy elmetek azért van ez, szóval hogy azért van így elnevezve a játék, hogy nincs neve a játéknak, szóval nem, azért nem adnak nevet, szóval azért volt Valorantnak is az a neve, hogy Projekt F vagy Projekt A, nem tudom. Ja, Projekt F a Blitzcrank ott itt random dolgokat, aha. De azért adnak ilyen neveket egyébként, mert hogy sokszor van az, hogy valamit elkezdenek a játékfejlesztők, és elkezdik csinálni, és akkor kukázzák. És sokkal könnyebb kukázni egy olyan játékot, aminek még nevet se adtak, mert csak annyira beta állapotban van. Mert elméletileg sokkal nehezebben dobnak el egy játékot, ha van neve. Már tudod, ez a kötődés, hogyha maradszok se adsz nevet, ha le fogod vágni, mert nehezebben fogod tudni levágni. Ami szólógia amúgy van mögötte, de egy elméletileg ezért nem adnak instant nevet neki. Meg így könnyebben el is veszik a játék. Hogy nincs valami unique neve egyből. Sokkal könnyebben el is felejted szerintem, hogy dolgoztál. Hát sokkal könnyebben elfelejted azt, hogy egy projekt on dolgoztál, mint hogy azt mondod, hogy Valoranton, nem? Névje bejelentették a Runeterrát, és most már bejelentették, hogy nem fejleszték, jaj. De amúgy várható volt, szerintem ez a Runeterra ez egy baklövés volt. A Runeterra akkor tudott volna fönnmaradni, ha teljes mértékben valahogy megöli a Hearthstone szerintem. Valahogy, de az meg egyértelmű, hogy nem tudja megölni szerintem. Ugyanezt lesz a izé is, lehet amúgy. Bár ezt nem tudom megmondani, 2XKO-nál viszont ott az offline verzió az mindig tud nagyot menni, így hajrakkal összeülsz, és fájtoltok egymás ellen akár, meghal a hangom, mi a fasz. De amúgy most fighting gameből, fighting gameből amúgy sokkal több van, mint Hearthstone féle játékból. Most a Xbox Hubba is néztem, amúgy egész sok fighting game van. Ó, basszus. Mindegy, akkor frissítsük. Hogy kell? Gyorsan lefrissítjük. Abban miért nem raknak több erőt, és adják ki hamarabb. Ja. Nagyon sokfele koncentrál amúgy a Riot. Hát ott van a main game-ük, a LOL, a Valorant is, most már nagyon nagy azokkal foglalkoznak inkább többet szerintem. Hogy azt fejlesszék, javítsák, új dolgokat hozzanak bele. De amúgy nem tudom, a legtöbb MMO játék amúgy meg szokott halni nagyon gyorsan.
Nagyon nehéz szerintem jó MMO játékot csinálni. Kíváncsi leszek a rájött, hogy mit fog csinálni, milyen jót tud összerakni. Valóban meglepően sikeres lett. Ja. Én nem gondoltam volna, hogy ekkora nagyot fog menni. De brutális. Az a durva, hogy az a különbség szerintem a Cég és a Valorant között, hogy a Valorantot sokkal fan-orientáltabb. Szerintem. Mint hogy Valoranttal sokkal több lány játsza, sokkal több olyan ember játsza, aki nem tud játszani ilyen játékokat, vagy nem szereti az ilyen játékokat, mert valahogy a közösség valahogy mégis úgy épült ki. Ami durva. Jobban meg tudja fogni az ilyen kezdőbb playereket, meg a bénább embereket. Sokkal casualabb tudott maradni, mint egy Cségó. Még Cségóban sokáig nem tudtam más csinálni, csak kompletívezni. Egy könnyedet ki akar menni könnyedet Cségóba. Sokkal fanabb a kompetitív. Ott meg nagyon sokszor üvöltös oroszok, meg minden. Cségó 20 éve ugyanaz. Ja, a Cségó például most semmit nem változott konkrétan. Jó, most változott a Cég 2, hogy újabb lett a grafika. Mert bejött egy új fegyver, nem? Vagy nem tudom, keverem már. Valóban bejött be új fegyver. Cségóban nem. Mindegy, hát annyi, hogy a Cségóban új grafikája lett, azt ennyi. 20 éve ugyanaz. De bejön, hogy nem változtatnak rajta. De már az emberek is olyanok amúgy, hogy nem nagyon tudsz változtatni a Cségon úgy, hogy pozitív hatása legyen. Ami nem ez kérdéses, mert általában, hogy a hosszú ideig nem változtatsz egy játékon, aztán változtatsz, akkor mindig negatív irányba megy el először. Az emberek nem nagyon adják a változást. De ez annyiszor meg lehet tapasztalni. Főleg én olyan Fortnite-oztam régen, ott nagyon sokszor, hogy az volt, hogy jött valami nagyobb update, valami nagyobb change, nagyobb változás, és az emberek gyűlölték, lehordták a játékot. Egy év eltelt, és azt mondták, hogy milyen jó visszagondolva, hogy ezt a változást meghozták, mert sokkal fanabb így a játék. Nem tudom, sokszor nem veszük észre azt, hogy ez a változás, ami történik, az valójában tényleg jó. Csak nem akarjuk megszokni az új dolgokat valójában. Cségó nincs új fegyverek évek óta. Nem, amúgy valamelyik évvel jött egy új fegyver, egy új SMG. Nem tudom melyik évben, de az is már nagyon rég. Lehet már 5 éve volt. Vagy lehet régebb óta. Ja, a Cségónak van egy kultusza. Egy legendás játék, szóval a Cségónak ott van az elődje, a C1.6, amit sok ember nyomott, ugye amikor elkezdett nem tudok beszélni. Szóval amikor ezek a játékok, vagy a videójátékok elkezdtek föltörni, akkor a C1.6 az nagyon-nagyon nagy szerepet játszott ebben az egészben. A lampartik, az ilyenek, az ilyet a Cségó. Az valahogy kijavították, hogy játszható legyen, mert sokáig, amikor kijött a Cségó, akkor még mindig a esport meccsek C1.6 meccsek voltak, mert annyira rossz volt a Cségó, amikor kijött, hogy nem akartak átmenni a játékosok. Ami brutál. Nem tudom, nekem ez a C1.2, vagy C2.0 se jön be. Szóval itt annyi változás nem történt, egy-kettő fegyvernek lett más a hangja. Látsz a lábudat, picit más a mechanika, van benne új mechanika, például a füstnek a mechanikája érdekes, a grafika szebb lett, de nem kell szépnek lennie, ott a Valorant, vagy ott a bizonyíték, hogy egy ilyen játéknak szerintem nem kell szépnek lennie, nem az a lényege. Legyen egy decent grafikája, ami nem rossz, szóval ne hagyd el magad tőle, ami meg legyen clean és élvezhető a játék. Szerintem. Legalábbis. Ups. Szóval ja. Érdekes. Na, lefrissült. What? Most mi van? És most egyébként megváltozott a Steamnek a család rendszere is. Tehát olyan Steamnek eddig is volt ilyen család beállítás. Tud csinálni egy ilyen, úgymond egy konkrét családot, egy csoportot létre tudsz hozni, bele tudsz tenni embereket, meg tudsz invite-olni, és akkor megosztjátok egymásra játékaitokat. Ez eddig is működött, viszont most annyi különbséggel, hogy beteszem mondjuk több embert, létrezzük fel, beteszem 4 darab embert,
abban 4 emberből 3-nak mondjuk megvan egy játék, a 4-nek nincs. Akkor tudnak együtt játszani az emberek össze-vissza, csak az a lényeg, hogy a 4 ember nem tud együtt játszani egyértelműen, de 3 ember tud együtt játszani, lényegtelen az, hogy kinek nincs meg a játék, meg kinek van meg, ami szerintem elég cool. Meg most változott jó pár dolog egyébként itt a családrendszerben. Eddig is volt, nem használták nagyon az emberek. Most viszont szigorúbb lett az egész, mert hogyha kilépsz, akkor 1 évig nem léphetsz be egy másikba, szóval nem tudsz csak így váltogatni családok között, könnyedén. Meg jelen pillanatban elméletek arra van, hogy tényleg egy háztartásban lévő embereknek legyen elérhető, de ezt nem tudják sehogy se ellenőrizni, szóval lényegtelen, hogy mi a cél ilyen tekintetben. Na jó van. De az a helyzet, hogy ezért ki akarom majd játszani jövő héten valamikor el akarom kezdeni a Sekirót. Viszont mielőtt kijátszanám, vagy elkezdeném a Sekirót, azelőtt ki kéne játszani a Lies of P-t, amit most szoktunk mostanában nyomni. Viszont elakadtunk a Lies of P-nél, és az a baj, hogy még a felénél tartok a játéknak, úgyhogy van benne 18 órám. És még lesz szerintem olyan boss, amire nagyon el fogok akadni. Meg azon gondolkozok, hogy belépjek a Lies of P-be, és megpróbálom legyőzni a boss-t, ahol tartok. Ilyen fél óra, 1 óra alatt sikerülne legyőzni. Vagy tegyük át másnapra. Lehet át kell tenni másik napra. Ez érdekes volt. Amúgy valami Reddit kéne. Egy Reddit, nem tudom mi a neve a Redditnek, ezeknek a cuccoknak. Subreddit. Én subredditeket kéne gyűjtenem. Mert nem vagyok túl sok helyre felcsatlakoztatva, a Depressionre nem tudom mi vagyok. Nem is vagyok joinolva, na mindegy. Anyway, mi a fasz? Jó, valószínűleg azért, mert földobta. Földobta a home-ba és rákattintottam véletlen. Szóval valami subredditeket akarok keresni, ilyen gémes dolgokkal kapcsolatban, hogy tudjak látni ilyen híreket, amik előrébb tudok jutni, és például értesülök az olyan dolgokról, hogy mikor van a Future Game Show. Mert jelen pillanatban sok helyre nem vagyok betéve. Hát bent vagyok, azt hiszem a Twitch-re föl vagyok joinolva. Ja. Én szokott érdekes dolog lenni, segítséget kérnek az emberek, aztán el tud olvasni, mit mondanak. Tudsz belőle te is tanulni. Ja. De mennyi török poszt van itt, Jézusom? Ja, itt, ez a rejte memo. As a thing, our development path also means we will be going dark for a long time. Ja, tehát újra kezdik az egészet, és nem adnak hírt konkrétan. Itt csöndben csak fejlesztik a játékot. Jó, decent. És itt az idézet, hogy ha nincs hír, az jó hír. Nice. Én félek, hogy ez a játék, ami nem is lesz sose kész. Szóval ki tudja, mi történik annyi ideig, lehet elkasszálják majd. Ha most újra kell kezdeni, hát, akkor valami nem jó. Itt nagyon-nagyon nagy szenvedések mennek, az a baj. Ami nem jója. Honkai Star Rail alsó vonal leaks. What the fuck? Jó. Volt egy twinjeles game is egyébként, amit például elméletileg már most is lehetne nyomni. Már nem hiszem, hogy kipróbáljuk. Meg tényleg az a kérdés, hogy ami érdekelne engem, hogy hogyan tudsz bekerülni egy ilyen Future Game Show-ba. Fizetned kell, vagy meghívnak, vagy ez mi alapján működik. Már úgy sok olyan játék volt, ami nem volt annyira nagyon nagy durranás már, mint hogy
olyan téren, hogy szerintem azt meg lehetett csinálni egész, nem azt mondom, hogy egész könnyedén, mert nem, de nem, csak egy ilyen átlag game, ez egy átlag telefonos game, amivel tele van például a playjáróház. És akkor miért pont az a játék kerül be ide, amikor annyi olyan játékot csinálnak, hogy hihetetlen. És Olsz, már most le van árazva valamelyik. What? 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 2022-es game. Mit keresett? Ja, meg korai hozzáférés. Ez mondjuk kemény. Ez is amúgy nem mekkora trend lett, hogy minden játék korai hozzáférésként jön ki. Picit szomorú. Egyfajta ilyen menekülésre jelzem. Nagyon durván. Hogy emögé el tudnak bújni a játékfejlesztő cégek. Hogy jaj, szar a játék. Csak early access, csak beta. Csak beta. Azért szar. Ne szidjatok, csak beta. Csak kipróbálási funkcióban van még, igaz, hogy még 5 éve van abba, de ne szidjátok a gémet, mert még early access. És mire kijön a játék, addigra meghal a játék konkrétan. Hát volt jó pár olyan játék, ami például early access volt végig, és tök nagyot ment a játék, és amikor elkezdett így lecsengeni, meg elkezdett kihalni a játék, akkor hirtelen bejelentették, hogy hopp, kiadjuk a játékot, nem tudom, fél év múlva, és kijön rendesen. Ami amúgy olyan tekintetben amúgy nem is rossz ötlet, hogy újra fölhype-olja a játékot. És akik megunták a játékot, de nagyon szerették, azok visszatérnek legalább egy picit, miután kijön a játék. Ez a second hype-ot tudnak rá generálni, miután meghalt. Vagy kihalóban van. Hát jó, that's it, azt hiszem. Már itt más sem lesz. Még megy itt valami? Még mindig beszélnek valamiről. A Final Fantasy 16. Érdekes. Na jó. Viszont lelőm a streamet szerintem, most ennyi fér bele. Későn kezdtem. Ez most elvitte az időt, pedig izélni akartam Lies of Peace-ni egyébként, de hát így gatya. Nem, az a baj, hogy pont egy boss előtt vagyunk, és nem akarok csak 1 órát játszani, az olyan kevés lenne, másrészt pedig ha nem tudjuk legyőzni a boss, az pedig még szégyen teljes is lenne, hogy semmelyet nem haladok előre. Szóval ja. Good night mindenkinek, szép álmokat, and peace. Sok szerencsét. Hello, hello. Bye bye.